A magyar-szlovák háború, vagy másik nevén a magyar-szlovák kis háború egy megint csak kevésbé ismert fegyveres konfliktus volt a II. Világháború kitörését megelőző időszakban. A nagyhatalmak ebben a korszakban attól tartottak, hogy ez az összecsapás fog egy újabb világháborúhoz vezetni. Ebben a videóban most ennek az eseménynek a körülményeit ismerhetitek meg. Tartsatok velem! A náci Németország nem rejtegette Ausztria magához csatolása után, hogy igényt tart a Csehszlovákiához tartozó 3 millió német által lakott Szudéta-vidékre. 1938. szeptemberében a Párizs környéki békeszerződések revíziójára, újraértelmezésére törekvő magyarok és németek, továbbá az 1919-es csehszlovák-lengyel háború során elvesztett területeket visszaszerezni akaró lengyelek között tárgyalások zajlottak egy egységes fellépésről Csehszlovákia ellen. Miközben Adolf Hitler a német csapatokat mozgásba lendítette, a Magyar Királyság 200 000 és 350 000 fő közé tehető fegyveres haderőt állított fel a magyar határon Szlovákia és Kárpátalja felé arra az esetre, ha a csehszlovákok fegyveresen ellenállnának a németeknek. A Müncheni Egyezmény megkötésével a magyarok végül nem indítottak támadást, mivel a csehszlovák csapatok a határ mentén létszámban és felszereltségben is messze túlhaladták a magyarokat. Kozma Miklós magyar belügyminiszter ezért egy titkos akciót szervezett olyan, már hadat viselt személyekből, akik korábban sem riadtak vissza a fegyveres összetűzésektől, ha a magyar revizionista politika igényt tartott néhány határmódosításra. Ezt a célt szolgálta korábban a Rongyos Gárda a Lajta-bánság létrehozásával és a Sopron környéki települések ellenőrzésével, így fegyveresen kényszeríthették ki a nyugati ország határ módosítását. A gárda megmaradt tagjait Kozma Miklós beszervezte arra, hogy civilekként szivárogjanak be Dél-Felvidékre és Kárpátaljára, a magyar ajkú lakosság körében pedig keressenek segítő bajtársakat az ügyük mellé. Mivel a németek és az olaszok tartottak attól, hogy a Magyar Királyság ezzel az akcióval kirobbant egy háborút, ezért sürgetővé vált egy nemzetközi döntőbíróság megszervezése Bécsben, ami a határkérdésben igazságot tehet. Az első bécsi döntés értelmében 1938. november 2-án Csehszlovákia így átadta a Magyar Királyság részére az autonóm Szlovákia déli részét és Kárpátalja déli részeit. A döntés eredményeivel a csehszlovákok, de még a magyarok is elégedetlenek voltak. 1938. november 2-a és 1939. január 12 között 22 határincidens történt. Az összecsapása következtében 5 csehszlovák életét vesztette, 6-an pedig megsebesültek. 1939. január 6-án a csehszlovákok páncélos támadást intéztek válaszul Munkács ellen. József Tiso, az autonóm Szlovákia miniszterelnöke 1939. március 13-án találkozott Berlinben Adolf Hitlerrel, aki követelte Tisótól, hogy nyilvánítsa ki Szlovákia függetlenségét és jelentse ki szövetségét a náci Németországgal. Ellenkező esetben a magyaroknak engedélyt ad Szlovákia teljes bekebelezésére. Március 14-én Szlovákia így náci bábállamként elszakadt Cseh Morvaországtól. Hitler pedig bejelentette, hogy a kialakult helyzet miatt a Csehszlovákiában élő németek veszélyben vannak, ezért csapataival elfoglalta Prágát, és a csehszlovák kormányt lemondásra késztetve Csehszlovákia megszűnt. Ezen a napon a magyar külügyminisztérium jelezte a németeknek, hogy határátlépést kívánnak tenni Csehszlovákia belföldi adminisztratív felosztása érdekében, mivel a független Szlovákia határait hivatalosan még nem jelölték ki. A Magyar Királyság március 15-én elismerte Szlovákia függetlenségét, ami Közép-Európában nagy meglepetést okozott. Ugyanakkor a magyarok a trianoni békediktátum óta élő magyar-szlovák határral nem voltak elégedettek továbbra sem, ami felerősítette a szlovákok és a magyarok közti fegyveres nézeteltérések esélyét, így a szlovákok Ungvárnál kénytelenek voltak egy magyar betörési kísérletet visszaverni. Alsónémeti és felsőnémeti bombázásánál 13 szlovák esett el. Szlovákia jelezte Németországnak, hogy Hitler tartsa be az ajánlatát. A magyarok a németek felé jelzett határváltoztatási igényt térképpel is igyekezték igazolni. A Magyar Királyság Ungvártól 10 kilométerre, Szobráncra akarta kitolni az új magyar-szlovák határt, ami összeért volna a lengyel határral. Az etnikai revízió szándéka mögött viszont nagyobb turpisság húzódott.
A lengyel határig tartó felvidéki vasútvonalat akarták megszerezni a magyarok, aminek elvesztését a trianoni békediktátumot követően a magyar gazdaság jelentős mértékben megérzett. Mivel ebben a térségben a rutén nemzetiség élt, a magyarok azzal érveltek, hogy a lengyel határhoz közeli területeken nem szlovákok élnek. Ezzel a ténnyel akartak jogot formálni egy jelentősebb határmódosításra, amibe a németek belementek. 1939. március 18-án Bécsben a szlovák vezetők nagy nehezen aláírták a szlovák-magyar határjelölő bizottság fontos megállapodását, ezzel a határkijelölés március 22-én hivatalosan is véget ért. 1939. március 23-án hajnalban a Magyar Királyság a meglepetés erejével lerohant a Szlovákiát Kárpátalja felől, és a sereg megindult nyugatra. Az új Szlovákia néhány cseh katonai egységet örökölve igyekezte a szlovák csapatokat erősíteni, és a fontosabb vasútvonalakat érintő településeket próbálták megvédeni. A hátország védelmi feladatok ellátására a szlovákok lovassági csapatot és több tankot küldtek Pozsonyba, Besztercebányára és Trencsénbe, amit viszont a németek próbáltak akadályoztatni. A magyarok a Hommona és Nagymihály felé vezető vasútvonalat foglalták el, ezzel jelentősen lassították a szlovák utánpótlás érkezését. A gyors, eredményes lerohanás a németeket is meglepte. A szlovák katonák többsége ugyanis képzetlen volt. A cseh csapatok tagjai törekedtek a hiányosságok pótlására, a szlovákok végül egy ellentámadást indítottak keleti irányba, és az első magyar visszavonulást is kikényszerítették az Okna-patak vonalában. Ubrezs és Felsőrőcse között megkísérelték bekeríteni a magyarokat, majd este 11 órakor Felsőhalasnál támadást indítottak a magyarok fővonalánál. A nyílt terepen rohamozó szlovákokra azonban a magyar tankok tüzet nyitottak. Az összecsapásban 2 szlovák harckocsi kapott találatot, a szlovákok visszavonultak és Nagymihálynál gyülekeztek újra. Még aznap fegyverszünetet kötöttek egymással a felek. Ugyanakkor még aznap Nagymihályba érkezett néhány szlovák tank és páncéltörő löveg. Ezen a napon a Magyar Királyi Honvéd légierő heves légiharcokat kezdeményezett a szlovákokkal. Március 25-én reggel a szlovák ellentámadás indult Ubrezs és Felsőrőcse vonaláig, közben a magyar vadászrepülők és bombázók megtámadták a szlovák légvédelem iglói bázisát. Ez jelentős mértékben feldühítette a helyi lakosokat, akik magyar ellenes megmozdulásokban vettek részt az elkövetkező napokban. A felsősebesi légvédelmi bázis habár üresen állt, a magyarok azt is szétbombázták. Ján Ambrus, a szlovák légierő parancsnoka ezután érkezett Iglóra, hogy megszervezzen egy válaszlégi csapást Budapest ellen, amire viszont a fegyverszünet miatt nem kerülhetett sor. A harcok földön és levegőben a megkötött fegyverszünet ellenére március 31-ig tartottak. A repülőcsatákban egyetlen magyar repülőgép sem veszett oda. A magyarok által megszerzett terület 1697 négyzetkilométer volt, 69.930 lakossal. A szlovákok azért könyvelték el a háborút sikernek, mert kiszoríthatták a magyarokat, míg a magyarok pedig kijelentették, hogy a célt elérték. Az Ung völgyét sikerült biztosítani. A magyar külügy a konfliktusról úgy nyilatkozott, hogy csupán lokális vita volt Kárpátalja határait illetően, mivel az semmilyen dokumentum, még az első bécsi döntés sem jelölte ki. Szlovákia az elcsatolt területeiről csak úgy volt hajlandó lemondani, ha cserében más területeket kap kárpótlásul. Ebben mivel a magyarok nem mentek bele és erős volt a politikai és a katonai nyomás, így 1939. április 4-én Szlovákia területi csere nélkül elfogadta az új határmódosítást. Kárpátalja és Kelet-felvidék déli része itt tartozhatott a Magyar Királysághoz, egészen 1944-ig. A magyarok közül 8 katona, 15 civil vesztette életét, és 55-en sebesültek meg. A szlovákoknál 22 katona és 36 civil halt meg, 360 szlovák és 311 cseh hadifogságba került. Kárpátalja magyar földé válása jelentős hátrány volt az ott élő zsidóság számára, akikre onnantól érvényes volt az első, majd néhány hónappal később a második zsidó törvény. A régióban élő zsidóság jó részét 1941-ben ölték meg a Kamenec-Podolszkiji mészárlás során. A harmadik zsidó törvény után a többi kárpátaljai zsidót is koncentrációs táborba küldték. A térséget 1944-ben a szovjet csapatok szabadították fel, és a terület a Szovjetunióhoz tartozott innentől.